jos în grad de cavaler, domnului Vasile Sechei, și să îl felicităm pentru această distincție importantă. Kolozs megye prefektusa átnyújtotta Székely Lászlónak azt a kitüntetést, amelyet Románia elnöke adományozott neki a holokausztban átélt szenvedéseinek és érdemeinek elismeréseként. Székely László Kolozsvárt született, élt és dolgozott 6 évtizeden át. Élettörténete igazolja, mennyire találó a kapott rendjel elnevezése. A Malom utcában volt egy fényképész, engem beültettek egy székbe, és a szék háta mögött állt a bátyám. Erre a képre úgy emlékszem, hogy mikor kijöttünk, a Malom utcában volt egy cukrászda, és akkor először elvittek, hogy együnk egy fagylaltot. Elég szegények voltunk, annyira, hogy én, mikor 6 éves koromban beirattak az első osztályban, a bátyám már 13 éves volt, és abba kellett hagyni az iskolát, a tanulmányait, és volt Dermata gyárnak, volt egy inas iskolája, és oda beiratkozott az inas iskolában, és mint lakatos végezte el az inas iskolát. Tehát neki dolgoznia kellett már 13 éves korában. Emlékszem, hogy nehézségek voltak, mert édesanyám soha nem dolgozott, neki beteg volt, trombózisa volt a lábában, és édesapámnak se volt már munkája. Ő próbált foglalkozni mindenfélével, ügynökösködött, sarkokkal, cipősarkokkal. A cipősarkokat emlékszem, egy nagy zsákba hordta a hátán, és próbálta ide-oda eladni, és nem nagyon volt állása. A végén otthon kellett dolgozni, emlékszem, hogy különböző kockákra ragasztottunk képeket, és azt vágtuk fel, és azon dolgoztunk mindnyájan. Délutánonként, esténként mi is segítettünk. Úgyhogy nem volt könnyű dolog, és az Imre bátyám, mikor befejezte az inas iskolát, akkor mint lakatos dolgozott tovább a gyárban. És akkor onnan kapott segítséget, vonták le a fizetéséből, télire küldték a fát, szekerekkel, és onnan volt télen, hogy tudtunk fával tüzelni, amennyire csak lehetett. Akkor a Kemény Zsigmond utcában laktunk. Hát elég gyengén voltunk, mert a szüleim, én úgy tudom, hogy Alkony utcában volt nekik egy üzletük, amit aztán kiraboltak, és mikor születtem én, akkor beteg lett az édesanyám trombózisban, és elment az egész üzlet, elment minden. Úgyhogy szegényesen éltünk, a Kemény Zsigmond utcában csak egy szobakonyhánk volt. Emlékszem, hogy soha egyedül nem aludtunk, mindig a bátyámmal aludtunk együtt. Éjjel hideg volt természetesen, előre soha tüzet a szobában nem rakott édesanyám, hanem mindig az ágyat felmelegítette egy meleg sállal, és a meleg ágyba feküdtünk le. Tény az, hogy a gyerekkorom ott a Kemény Zsigmond utcában elég jó volt. A barátok, a szomszédokkal játszottunk szabadidőben, volt karikánk, és azzal karikáztunk.
Emlékszem, hogy volt egy fagylaltos, aki jött az utcán, és az egy Abdulhamah török fagylaltos volt, aki név szerint ismert minket, és mindig adott egy fagylaltot ingyen is, és szeretett minket. De Laci, Ez ott volt a zöld lakhattál te, kerítés apa. itt. Igen, de ott ez hátul megmaradt. van a ház, ahol laktatok, Laci. De nem, az kisebb volt. Hát kicsi ház van ott. A Kemény Zsigmond utca csupán néhány percnyire van jelenlegi lakásától. Székely László mégsem tette meg ezt az utat jó néhány évtizede, hogy ne kelljen emlékeznie a háború idején bekövetkezett komor eseményekre. Az első sötét jelek már 1940-ben mutatkoztak, amikor Észak-Erdélyben az iskolákban is alkalmazták a zsidó ellenes törvényeket. 940-ben jött egy határozat, hogy nem lehet már, tehát át kellett menni egy új gimnáziumban, zsidó gimnáziumban, koedukációs gimnázium volt. 1940-ben. És 1940-től 44-ig ebbe a gimnáziumba jártunk, a tanáraink nagyon jók voltak, tekintettel arra, hogy az egyetemi nagyszerű tanárokat mind tették ki a helyükről, és ezek mind jelentkeztek tanároknak a gimnáziumban. Úgyhogy nagyon jó felkészültségű, nem középiskolai, hanem egyetemi tanárok tanítottak. A gimnáziumban sportoltunk is, nagyon jó fotballcsapatunk volt. Én elég jól szaladtam, fotballoztam, kosárlabdáztam, tornáztam. Tény az, hogy mindig éhes voltam. Hát sok gyereknek gazdag szüleik voltak, és mindig mindenki hozott magával uzsonnát, én soha uzsonnát nem vittem magammal, és az uzsonnát kitették a ablakpárkányokra, de soha hozzá nem nyúltam, inkább éhesen maradtam. Egyszer volt a Hakibor pályán egy nagy verseny, futóverseny, körülbelül akadály, 3 kilométeres futóverseny. Hát én gyalog mentem éhesen ki a fotballpályára. Emlékszem, hogy az utcán találkoztam Imrével, a bátyámmal. Hát ő már segéd volt annak idején, és kérdezte, hogy hova megyek. Hát mondom, a futóversenyre. Hát ettél valamit? Nem. Azt mondja, hát egy perecet tudok neked venni, egy perecet, és menjél. És elmentem egy perecet, elmentem a futóversenyre, és megnyertem a futóversenyt. Hát ezt se lehet elfelejteni, hogy éhesen és üres gyomorral, de azt jelenti, hogy ez jót tett nekem, mert erőt adott ez az egy perec, és az a gondolat, hogy meg kell nyerni ezt a futóversenyt. A zsidó lakosság helyzete napról napra rosszabbodott. A férfiakat munkaszolgálatra fogták, a frontra vitték utakat, lövészárkokat ásni vagy aknát szedni. Székely László bátyját, Imrét is behívták. 1944 tavaszán megbetegedett, és a kolozsvári katonakórházba utalták. Lábadozása során megengedték neki, hogy öccse kíséretében kimenjen a kórházból. Ekkoriban már érvényben voltak a drasztikus zsidó ellenes intézkedések, a vagyonelkobzás, a sárga csillag viselése, és megkezdődött a városi zsidóság kitelepítése a téglagyári gettóba. Eljött az az idő, mikor egyik nap Imrével jöttünk haza, és az ajtunk előtt láttunk egy kamiont. Akkor ültették fel a szüleimet a kamionra, és így akartunk hozzájuk menni. Persze nem viseltük a sárga csillagot. Édesanyám akkor emlékszem, hogy intett, hogy ne gyertek ide, ne gyertek közel.
Ez volt az utolsó, mikor a szüleimet láttam. Ahogy elvitték, bementünk a kapun, hát a kis lakásunk le volt pecsételve. Nem lehetett bemenni. A házigazdánk, Gáspár néni, azt mondta, fiúk, gyertek ide a pitvarra, és ott van hely, és legyetek itten egy ideig. Hajnalig tartó tanácskozás után Imre elhatározta, hogy öccsét magával viszi Nagybányára, bízva parancsnokának, Revicki alezredesnek emberségében, aki befogadott a kaszárnyába több, a sorozási korhatáron aluli zsidó fiatalt. Mire Nagybányára értek, Revicki alezredest áthelyezték, és a munkaszolgálatosokat a helyi gettóba internálták, majd deportálták. Több napos utazás után a Székely testvéreket leszállították az auschwitzi peronra Mengele elé. Én, ahogy fejlett voltam, hát akkor 44-ben, 15 éves voltam, jobbra küldtek. Engem is, Imit is, a bátyámat is. Miután elküldtek jobbra, akkor elvittek egy fürdőben, ahol levetköztettek, teljesen szőrtelenítettek mindenfele, és mindenkinek osztottak rabruhát és facipőt. Hát persze alig ismertük meg egymást Imivel, rabruhában és facipőben, és teljesen szőrtelenítve. Éhesek voltunk, és akkor az egyik tiszt feldobott egy darab kenyeret. Hát én felugrottam, többen ugrottunk utána, és elkaptam én. És már volt egy darab kenyerünk Imivel. El voltunk keseredve, hogy nem tudtuk, hogy mi lesz, hogy lesz. Hát egy barakba vittek, a cigánylágerbe, és ott voltunk semmi prics, semmi nélkül. Egymás öliben ültünk. Ha ki kellett menni éjjel valahova, akkor át kellett menni mindenkin. Tehát nem tudtunk kimenni. Reggel, mikor felkeltünk, akkor kezdtek mondani azok, hogy vigyázzatok, mert itt fogják mondani, hogy akinek valamilyen szakmája van, az álljon ki. Akinek nincs szakmája, az ne jelentkezzék. Hát valóban így is történt. Jött német tiszt, és mondták, hogy a sorakozóból álljon ki az, akinek valamilyen szakmája van. Természetes, hogy kiállt az Imre bátyám, aki megmondta, hogy ő lakatos, és nekem is azt mondta, hogy álljak én is ki, mondjam azt, hogy bicikliszerelő vagyok. Hát csak értek egy kicsit a biciklihez, ha nem is, de legalább annyit, hogy tudok biciklizni. És kiálltam én is a sorból. Megkérdezték akkor mindenkitől, hogy te mi vagy? Hát én lakatos, mondta Imre. Nekem bicikliszerelő. Rendben van. Azt mondták, ki fogjuk próbálni. Aki nem tudja a szakmáját, azt rögtön elküldik a gázkamarában. És Imi akkor azt mondta, hogy álljak ki. És akkor kimentem a sorból, és az Imre bátyámat elvitték. Akkor láttam Imre bátyámat is majdnem utoljára. Maradtam teljesen egy és egyedül abban a cigánylágerben, és akkor mondták, miért kellett neked kijönnöd? Kellett volna mondjad, igen, tudok, ne félj, mert csak valahogy lett volna. És másnap, mikor megint kérdezték, megint kiálltam, és mondtam, hogy ismét azt, hogy bicikliszerelő vagyok. És aznap akkor be is vagoníroztak, és elvittek Buchenwaldba. Székely Lászlót Bochumba küldték, az épülőfélben lévő táborba. Először a barakkok építésénél dolgozott, azután a konyhára osztották, ami esélyt biztosított számára a túlélésre. Mindent elkövetett, hogy megőrizze lelki erejét. Sosem gondoltunk arra, hogy
ez a végünk lesz. Soha sem gondoltunk arra. Mindig arra gondoltunk, hogy maradjunk egészségesen, és valahogy felszabadulunk. De a halálra nem gondoltunk. Tény az, hogy Bochumban majdnem naponta raktuk ki az embereket, akik meghaltak éhen. És rögtön el is vitték, szobatársamat is kitették, mert olyan vékony lett a végén, annyira lefogyott, hogy meghalt bele. Tehát nem bírta. Nekem szerencsém volt, hogy én bírtam, mert otthon sem nagyon ettem. Tehát az éhezést is bírtuk tulajdonképpen. Bochumot is bombázták. Annyira, hogy lebombázták a lágert. A bunkert, amelyben voltunk, azt is bombázták. Alig jöttünk onnan ki. És miután már nem volt lágerünk, akkor kezdték vissza a frontról, tehát az ottani lágert elvigyék visszafele valamerre. És úgy kerültem el Bochumból egy transporttal vissza Buchenwaldba. A buchenwaldi lágernek több részlege volt, a foglyoknak módjuk volt egyik zónából a másikba átmenni, hogy felkeressék rokonaikat, ismerőseiket. Egy napon valaki kolozsváriak felől érdeklődött. Jelentkeztem, hogy kolozsvári vagyok. És azt mondja, hogy hívnak? Hát mondom, Székely Laci. Azt mondja, kolozsvári vagyok, nincs egy bátyád? De van. Hogy hívják? Imre. Székely Imre, hát itt van a bátyád is, csak egy másik lágerben van. És akkor megmondták, hogy majd megszervezik, hogy elhozzák oda őt is. És akkor elhozták odáig, és megszervezték, hogy be tudtak jönni, és akkor láttuk meg és egymást, és mikor megszorítottam, hát úgy le volt fogyva, szegény bátyám, akkor találkoztunk, és azt mondja, hogy ne szoríts úgy, mert itt halok meg. Hát alig ismertem rá. Azt mondta nekem, most már nem szabad elválnunk. Imre közölte vele, hogy auschwitzi tartózkodása alatt meglátta édesanyjukat egy női menetoszlopban. Ahogy elmentek egy női transport, észrevette az édesanyámat. Rabruhában megismerte, és annyit tudott egy pár szót mellettük, mikor ment, hogy megkérdezte, hogy Lackával mi van. Tehát velem. És akkor azt mondta, hogy jól van, itt van ő is. Tehát nem mondta meg, hogy hol vagyok, és hogy elváltunk. És tény az, hogy szerzett édesanyának ruhát, és egy párszor még találkozott vele, de utána már nem találkozott. Úgyhogy az Imre bátyám ottan dolgozott, és még megtudta, hogy az édesapámat azonnal a gázkamrába vitték, de édesanyámról utána többet nem tudott ő sem semmit. Azt jelenti, hogy ő is valahogy beteg lett, és oda lett a gázkamrában. Tehát ő Auschwitzban volt, addig, amíg Auschwitzot is ott az oroszok támadták, és el kellett az Auschwitzot is vinni. És akkor egy transportba tették, 7 napon keresztül jött Buchenwaldig. Étel nélkül, ivóvíz nélkül, csak amit ott a vagonban egymásról ottan haltak meg, egymásra tették, akik meghaltak. Ő is, mikor megérkezett, akkor mondtam, hogy úgy nézett ki, hogy alig ismertem rá. 1945. áprilisában Buchenwaldban erősödtek a bombázások, a tábort sietősen kiürítették, a foglyokat halálmenetekben vonszolták. A Székely testvéreket is beosztották egy ilyen menetbe, de az elindulásra már nem került sor, a helyzet a táborban hirtelen megváltozott. Akkor jött megint egy légiriadó, megint mindenki
széjjel szaladt, és akkor észrevettük, hogy fegyveresek, de már civil és rabruhás fegyveresek jöttek Körös körül, és csak azt hallottuk egyszeriből, hogy Buchenwald ist frei, tehát Buchenwald szabad, felszabadultunk. Ők lefegyverezték a német külső őröket, és a láger saját maga felszabadította magát. És akkor mindenki feljött a lágerplacra, és elénekeltük a Buchenwaldi indulót, mert volt Buchenwaldnak egy külön indulója. 1945. április 11-e volt, és néhány órára rá jöttek be az amerikai csapatok. Az amerikaiak gondoskodtak a foglyok élelmezéséről és orvosi ellátásáról. Székely László gyorsan helyrejött, életkedve visszatért. Voltunk vagy ketten-hárman, akik jól fotballoztunk, lementünk a Weimarban, és szereztünk fotballcsapatnak teljes felszerelést, és felvittük a lágerbe. És összeszedtük a fiúkat, akik még annyira vannak, hogy tudnak fotballozni, és egy fotballmeccset játszottunk az amerikai fotballcsapattal. Az amerikaiak be akartak szervezni amerikai katonának, és hogy menjünk Amerikába. Mi azt mondtuk, mi mindenképpen haza akartunk menni. Mindenképpen hazamenni, lássuk, mi történt, mi van otthon. Mi szeretjük Kolozsvárt, ottan születtünk, mi mindenképpen haza akarunk menni. És úgy látszik, hogy elég jó szervező voltam, az ifjúságot megszerveztem, és felvonultunk zászlókkal, és egy nagy fehér zászló, összevartunk többet és fehér lepedőket, és ráírtuk, hogy mindenképpen haza akarunk menni. Mi nem akarunk Amerikába menni. Hosszú és kalandos utazás után a Székely testvérek visszatértek Kolozsvárra, ahol megtudták, hogy szüleik Székely Mór és Margit és a többi rokon nagy része elpusztult a koncentrációs táborokban. Mikor hazajöttünk, első dolgunk az volt, hogy menjünk, lássuk a Kemény Zsigmond utcába, mi van. Elmentünk a Kemény Zsigmond utcába, de ottan a házinénit megtaláltuk, de már semmit a házunkból nem. Csak megmaradt az a szobakonyha, az udvar, az, ami volt. És nem tudtuk, hogy hát mit évő legyünk, merre menjünk, hova. De közben megismerkedtünk egy Friedman családdal, ahol a férfi zsidó volt, a felesége magyar, és egy nagyszerű család, akinek az egyik fiát szintén elvitték, és aki meghalt, a másik fiát azt megmentették. Tehát oda vettek minket a bátyámmal, és még volt jó néhány ilyen fiatal fiú, körülbelül vagy 8-an voltunk, akik ott laktunk náluk. A holokausztot túlélő kevés kolozsvári között főként fiatalok voltak. A gyerekeket és öregeket a gázkamrákba küldték, a középkorúak nagy része betegségekben és fizikai összeomlásban pusztult el. Hamarosan megalakult a Dézsis, a Demokrata Zsidó Ifjak Szervezete, amely szociális, kulturális és nevelői támogatást biztosított a túlélőknek, támogatta azokat, hogy folytassák tanulmányaikat és érvényesüljenek. Az érettségi után felvételiztem az Instituto de Mecánicára, és bejutottam az Instituto de Mecánicára az első évre, ez volt 48-49. Bejutottam oda, a jó tanulók közé kerültem, és javasoltak, hogy menjek külföldre tanulni. Így kerültem
külföldre, Leningrádba. A Leningrádi Vasúti Intézetben eltöltött 5 év kemény munkát jelentett mind az orosz nyelv megtanulásáért, mind a matematikai és fizikai ismeretek újraszerzése és a vasúti mérnökséghez szükséges szaktantárgyak elsajátítása terén. Székely László sportolt is, élvezte a diák életet. Ahogy hazakerültem Leningrádból, akkoriban egy 12 hónapos stagiátórát kellett végezni a mérnöknek, át kellett menni minden munkahelyen. Kezdve a váltókezelőtől, a forgalmi szolgálat, állomásfőnök, inspektor, stb. Ezt az 1 évet különböző helyeken végeztem el, és miután eltelt az egész, akkor volt egy repartizálás, és Kolozsváron, a kolozsvári állomásnak volt helye. Mondtam, hogy helyezzenek ide, hát azt mondta, nem. Azt mondta a kolozsvári vasútigazgató, nem helyez ide, fiatal vagyok, menjek Désre, a Dés-Triázsi állomásra, az egy fejlődő képes lesz, és fejlesztik majd azt az állomást, és én azzal együtt fogok fejlődni, hogy fejleszteni fogjak, menjek oda mérnöknek. Nem volt mit tennem, elmentem Dés-Triázsra mérnöknek. Ez volt 1955-ben, akkorra már nős voltam. Egy barakban laktunk, nem volt meg még az állomás, és a barakban olyan hideg volt, hogy feleségemmel együtt laktunk a barakban, hogy este tüzet raktunk, reggel a laborban, ahol meg csak laborban, vízben volt, a laborban megfagyott a víz. Valóban a Dés-Triázsi állomásban nagy beruházások voltak. Én, mint mérnök, utána majd főmérnök lettem az állomásban, vezettem az állomás fejlesztését. Tehát volt 4 fogadóvágány és 12 szortírozó állvány, és egy gurítódomb. Az egészből lett utána a 4 fogadóállványból lett 16 fogadóállvány, lett 24 szortírozó vágány, a gurítódombot és mindent aztán automatizáltunk, tehát teljesen átépítettük az egész Dés-Triást, felépítettük az új épületet is. 1958-ban Székely László a Kolozs tartományi CFR-hez került, amelyhez 9 megye tartozott. 35 évi szolgálatában felelősségteljes funkciókat töltött be a forgalmi és kereskedelmi szakosztályok élén. Ebben a minőségében nemzetközi találkozókon képviselte Romániát, mind szakmai hozzáértése, mind nyelvtudása révén, hiszen folyékonyan beszélte a magyar, orosz és német nyelvet. A tevékenységem alatt nemzetközileg is, a nemzeti viszonylatban is képviseltem Romániát, tekintettel arra, hogy tudtam magyarul, oroszul perfektül, németül, és látták, hogy bevezettem új dolgokat a vasútnál, például a vasúti rakodólapokat, mivel Episzkópia és Bihalkeresztes között vezettük be az első rakodólapokat, és mi jól mentünk a állomások között, akkor nekem kellett megszerveznem, és én képviseltem a Romániát a nemzetközi rakodólapok Oszlóban lévő bizottságban vettem részt. Tehát a román delegáció tagja voltam, éveken keresztül a nemzetközi gyűléseken vettem részt. Ez azt jelentette, hogy a román vasutaknak sokat segített ez, mivel személyesen ismertettünk a különböző vasutak igazgatóival, különböző vasutak minisztereivel és vezetőivel. Bármilyen segítséget akartunk, mindent megkaptunk, és mi is viszont mindent megkaptunk, mert a vasutasok egy
nagy vasúti család volt, akik segítettük egymást. Az egész időszak alatt sportolt, fotbalozott és pingpongozott. Több éven keresztül bíráskodott a másodosztályú fotballligában. Székely László nyugdíjazása után sem mondott búcsút a vasutasok családjának, hozzáértését és szakmai tapasztalatát az új helyzetben is a vasút fejlesztésének a szolgálatába állította. Csak 80 éves kora után vonult vissza. Idős éveit feleségével, Lenkicével tölti, aki 60 éven keresztül állt mellette. Kertészkedik külvárosi kisházánál, feleségével együtt örül a derűs ősznek, learatva a kiérdemelt termést. Hát 1955. július 2-án összeházasodtunk. Mindenfele jött velem. Nem hagyott egy tapotat se. Járt mindenfele, mikor Mérán voltam állomásfőnök, jött Kolozsvárról a gyorsvonattal, és állította le a gyorsvonatot, ismertek minket, és leállt, lassított tulajdonképpen, hogy Leóról hozta az ebédet nekem. Tehát nem létezett Déstriásra, amikor kiküldtek, ott lakott a barakban velem. Kolozsváron is mellettem volt végig, amíg én el voltam utazva, volt olyan, hogy a Bukarestbe kellett legyek több időt, és minden szombaton jöttem csak haza vonattal. Akkoriban ott laktunk a Vágóhíd téren, és a vonatból ő a Vágóhíd térről látta a vonatot, csak akkor jelzett, hogy otthon van és vár, mikor jött be a vonat. Tehát mindig mellettem volt minden időben, ez a tény. A család az manapság is mindenünk, együtt megyünk mindenhova, együtt tervezzük meg a további életet, bármilyen idősek is vagyunk, mindig igyekszünk, hogy valami tervünk legyen, hogy valamit véghez tudjunk vinni. És ezt remélem, hogy még éveken keresztül fog tartani. A háború után Székely László több évtizeden keresztül nem akart emlékezni a koncentrációs táborban elszenvedettekre, nem beszélt az átéltekről. Nekem őszintén szóval egy nagy trauma volt. Egy nagy megpróbáltatás, kezdve a Sárga Csillagtól. Kezdve, amit véghez mentem, amit véghez vittem. Nem jött, hogy senkivel erről tárgyaljak. Ezt magamban folytottam. És nem is akartam róla emlékezni. Ez egy olyan időszak az életemben, amit soha nem akartam elmondani. És ezt magamba tartottam. És nem is akartam róla beszélni. Soha. Bárki kért. Pedig volt olyan eset, mikor nemzetközileg találkoztam, és jó barátságba kerültem. Elhívtak Lenkicével, menjünk el Lengyelországban. Elmentünk Lengyelországba. Meghívtak oda, és a barátunk meglepetésként azt mondta, elviszlek olyan helyre, hogy lássa, mik voltak itt a mi területünkön. És egy külön vonattal, csak mi ketten, Lenkicével, elvittek Auschwitzba. És elmentünk Auschwitzba, Lenkicével, az auschwitzi állomáson fogadtak vasutasok. De nekik se szóltam egy szót sem, hogy ott voltam. De képzelheted, hogy mit éreztem akkor. Tehát elvittek oda, Lenkicével mentem, hát ő majdnem összeesett Auschwitzban ottan. Tehát én ezeket mind magamba tartottam, ott is. Úgy viselkedtek velem, és én elgondoltam, itt mutatták, hogy menjek jobbra vagy balra. És én ide jöttem most, és engem ünnepelnek. És így várnak. Ott, ahol majdnem halálba kerültem. Tehát mindezek annyira felkavartak, de mégsem mondtam soha senkinek semmit. Soha. Többször kitüntettek a vasútnál is. Több diplomám volt a vasúttól is. Volt a Meritul Ceferist, amit kaptam. És utoljára, amikor Johannis, az elnöktől megkaptam ezt a nagy kitüntetést,
És akkor először kellett beszélnem. Mert akkor azt a kitüntetést kaptam azért, mert lágerben voltam, a holokausztért. És akkor beszéltem, és akkor kitört magamból.